elég izgatott voltam, mikor megkaptam ezt a felkérést, hogy nem-e vállalnám el ennek a tanfolyamnak a vezetését, a tanítását. Ideges is voltam, mert nem csináltam még ilyet. Tanítani, régebb tanítottam, helyettesítgettem, de akkor úgy az úgy eldőlt bennem, hogy én biztos, hogy tanító nem fogok lenni. Ahogy elindult ez a tanfolyam, és jöttek a kedves érdeklődők, tanítványok, nagyon megkönnyítették a dolgomat, mert ők is pont úgy izgultak, mint én, voltak nekik is elvárásaik, vagy előre el is képzelték sokan, hogy ez úgy biztos nem is lesz olyan nehéz, mert itt láttam ezt a videót, és ott láttam videót. Na aztán, mikor nekifogtak igazándiból, és nekiálltak korongozni, akkor úgy mindenkinek pottyant le, hogy hoppá, ez azért nem éppen úgy működik, hogy odaülök, s korongozok, s az edény készen is van. Mivel az agyagművelés az már régebb is Székelykeresztúr és Keresztúr környékén nagyon-nagyon nagy hagyománya volt, ezért arra gondoltunk, hogy próbáljuk meg ezt továbbvinni, és ennek az örökségét megtartani. Összességében nagyon jó csapat gyűlt össze. Akik idejöttek, azok tényleg azért jöttek ide, hogy megtanulják ezt a fazekas mesterséget. Nyilván ez a kicsi két hónap, ez nagyon kevés idő, de ízelítőnek nagyon jó volt. Nagyon jól éreztem magam, sőt, kikapcsolódtam. Sok új és régi barátokra tettem szert. Kisgyermekes édesanyaként számomra ez egy óriási felüdülés volt. Eljönni ide, itt ráhangolódni a környezetre, átvenni az agyagnak a nyugodtságát, és én letegyem az esetleges nyugtalanságaimat. Sokat nevettünk, sokat dolgoztunk együtt. Az elején mindenki gyakorol, próbálgatta, hogy tud elkészülni. Csészécskéket készítettünk, meg vázát, de azon kívül kicsi köcsögöket készítettünk. Bárki, aki szeretne belekóstolni, vagy szeretné megnézni, hogy tényleg hogy is születik meg egy használati tárgy, és akkor ezáltal hát, ha jobban értékeli annak a kézművesnek a munkáját. Szembesültem vele, hogy ez nem is olyan könnyű, mint aminek kinéz, és hogy erő kell hozzá. Csoda volt megtapasztalni, hogy tényleg egy darab sárból a kezem alatt is tud születni valami látható, valami használható. Igazi katarzis volt átélni azt az első áttörést, amikor tényleg valamit leszedhettem a korongról. Álmatlan éjszakáim voltak, az ötletek jöttek, hogy ezt lehetne csinálni, azt lehetne csinálni. Vicces meglepetés minden egyes olyan, amikor korongra felkerül egy agyag, és na, eljutunk egy bizonyos fázisig, és akkor már próbálnánk alkotni valami rossz mozdulat, és az egész tönkre megy, és akkor így oké, szedhessük le, díszíthessük ezt a csodálatos kompozíciót. Bárkinek, aki szereti ezt az érzést, hogy egy darab sárból vagy földből alkot valamit, az olyan jó érzés. Hálásak vagyunk Liviának a munkájáért, mivel teljes odaadással állt az ügyhöz, és nagyon-nagyon nagy türelemmel állt hozzánk is.